szeretettel és most már téliesre fordult időben köszönti az Ádor Forrás hírmagazin nézőit Szoboszlai Ágnes és Balzsa Mese. Novemberi adásunk következik. Ebben ellátogatunk mindkét temetőnkbe, majd meglátogatjuk a hosszabb szünet után első összejövetelükön résztvevő nyugdíjasokat november 7-én. Látható, hallható lesz egy beszélgetés a pécsei cserkész őrsvezetővel, Marosi Szilviával. Következő számunkban folytatjuk a rendkívül sokoldalú őrsvezető bemutatását. Kameránkkal jelen voltunk Molnár V. József, néplélekkutató, november 19-én a Születéstől a felnőtté avatásig című előadásán. A november 24-i karácsonyi játszóházba közé tesszük közérdekű közleményeinket. Gurítjuk tovább körkérdésünket. Majd magazinunk végén ellátogatunk a térre készülődő ködös-nyírkos határunkba. Következzen első bővebb híradásunk a november 1-i mindenszenteki készülődésről. November 1-e Mindenszentek napja van. Nagyon sokan látogattak ki a pécsei temetőkbe is, hogy elhunyt szeretteik sírjára virágot, koszorút hozzanak, és gyertyát gyújtsanak. Mi is szerettük volna megmutatni, mikor a gyertyák fénye ünnepi fénybe vonja a temetőket. Szeretteinknek, kik már nincsenek velünk, egy csöpnyi láng fényével üzenünk. És bár érezzük gyötrő hiányukat, lángjának melegében láthatjuk arcukat. Lobogj hát, te apró hírnöke az égnek, őrizd lelkünkben lángját a reménynek. Lángodnak fénye éljen most azokért, kiknek élete a földön már véget ért. November 7-én tartották az első összejövetelüket, a nyári szünet után a nyugdíjas klub tagjai. Kósa Sándor elnök vázolja fel a feladatokat, célokat kamerák előtt. Gyerekek, akkor el is kezdenek. Tisztelettel szeretettel köszöntelek benneteket. Mi az ezévi programoknak a megbeszélése, és akkor még a jövő év elején, úgy február-márciusig megbeszélgetünk, szeretném, ha megbeszélnénk, és utána majd még egyszer akkor egy összejövetelen a továbbiakat még megtárgyalnánk, már azért ilyen nagyon hosszú távra azért ne tervezzünk. El is felejt. Igen, meg hogy ne tervezzünk olyan hosszú távra, már nem 20 évesek vagyunk, és nagyon hosszú távra a Puti beszámolója, Tibeti, Kína viszonylatában volt egy kiránduláson, és csinált egy DVD-s filmet, ez körülbelül egy 30-40 perces vetítéssel levetíteni nekünk. Az volt a kérése,
hogyha lehet, akkor ő szeretne itt aludni. Nem tudom, Karola, nálad meg lehetne ejteni. Marosi Szilvia rendkívül sokoldalú egyéniség. A katolikus vallási felekezet vezetése mellett jut ideje a filmklub, valamint a cserkész csapat vezetésére. Ismerkedjünk meg vele közelebbről. És itt jegyeznénk meg, hogy a cserkész csapat bemutatását folytatjuk. Zente Ferenc a nemzet színésze, Teleki Pál miniszterelnök, Szentgyörgyi Albert Nobel-díjas, aki a C-vitamin felfedezője, Fekete István író, Böjte Csaba ferences szerzetes, Németh Kristóf színész. Hogy mi a közös bennük? Mindannyian cserkészek voltak. És most köszöntöm körünkben Marosi Szilviát, aki a pécsei őrsnek az őrsvezetője, és kérdéseket tennék fel neki a cserkészettel kapcsolatban itt Pécselyen. Először is megkérdeznélek téged, ugye tegeződünk, már régóta ismerjük egymást, hogy mi is a cserkészet? A cserkészet ez egy ifjúságnevelő mozgalom, mely valláserkölcsi alapokon nyugszik. Felekezet független, ami azt jelenti, hogy szeretettel várjuk köreinkbe, közösségünkbe a református, evangélikus és katolikus gyermekeket is. Ez a mozgalomnak tulajdonképpen a célja és lényege az egész embernek, vagy az egész gyermeknek a nevelése, mind a testének, mind a lelkének. Honnan származik, és ki az alapítója? Az alapítóját úgy hívják, hogy Lord Baden Powell Gilbert, de mi röviden csak Bipinek hívjuk, aki egy katonatiszt volt, és a búrháborúban jött rá, hogy ha feladatot ad a ifjúságnak, akkor azzal saját katonáit is sorba tudja állítani, és az ifjúságot is le tudja kötni a feladatokkal. Mire nevelik a gyermekeket ebben a közösségben? Hát sok mindenre, de legfőképpen a jóra törekvés a cél. Igazából a légyrésen, ami a cserkészetnek a jelszava, az azt is jelenti, hogy mindig vedd észre a környezetedben azt, hogy hol tehetsz jót, és naponta tegyél minél több jót. Én ezt szoktam mondani a gyerekeknek, hogy a világon körülbelül most olyan 6-7 millió cserkész van, és ha mindenki csak egy jót tesz naponta, akkor az egész világ annyi jósággal, szeretettel lesz gazdagabb. Itt Pécselyen mikor és hogyan alakult? Tulajdonképpen idézőjelben hivatalosan olyan körülbelül másfél éve. Gyerekek régóta járnak velünk a Rókapusztai hitanos táborunkba, és ott is sok-sok jó dolgot szoktunk csinálni a táborozás során, és ott megtudták rólunk valahogy, hogy cserkészek is vagyunk, és cserkészettel is foglalkozunk, és hallottak erről a mozgalomról, és elkezdtek érdeklődni, és annyit csináltunk tavaly tanév előtt, hogy készítettünk egy kis ilyen plakátot, ami a toborzó plakátunk volt. Aztán hirdettünk a szülőknek egy szülőit, hogy aki érdeklődik, az eljöhet, és amikor megtartottuk a szülőit, akkor vált világos, hogy kik azok a gyerekek, akik szeretnék, és akkor innentől kezdve tanév elején elindult heti rendszerességgel a foglalkozás. Ez az őrs egy csapatnak a része. A csapatnak és az őrsnek a nevét megtudhatjuk, és hogy miért ezek lettek a nevek? A csapat neve Csillagösvény, 1426-os számú Csillagösvény cserkész csapat. Ezt a nevet pedig azért választottuk, mert Szent Pál apostolnak van a Bibliában egy csodaszép idézete, a Filippiekhez írt levélben, hogy ebben a romlott nemzedékben úgy kell ragyognotok, mint csillagoknak a világ mindenségben, és igazából minden cserkésznek egy-egy kis csillagocskának kell lenni, a maga jóságával, a maga szeretetével, a saját környezetében kell ragyognia, és nyilván egyre fényesebben. Az őrs neve pedig
fehérfejű réti sasok, kedvenc idézetem a Bibliából, Izaiás próféta könyvéből, akik az Úrban bíznak, új erőre kapnak, szállnak elnek, mint a sasok, futnak, de nem fáradnak ki, járnak, kelnek, de nem lankadnak el. Látom, hogy több különböző embléma is látható rajtad. Ezeknek van jelentősége? Elmondod nekünk, hogy mit takarnak ezek az emblémák? Igen, tehát mivel a Hungária embléma az, hogy magyar cserkészek vagyunk, és számunkra, magyar cserkészek számára különösen is fontos az, hogy magyar cserkészek vagyunk, tehát a magyarságunk, tehát a magyar kultúrának, a magyar hagyományoknak az ápolása, amennyire lehet minden szinten. Mi mindenkinek van az őrsben, ez az őrsi jelvény, ugye fehérfejű rétisas szeretne lenni. Ezek a csikocskák azt jelentik, hogy tulajdonképpen én végzett őrsvezető vagyok, bár felnőttként végeztem. Úgy hívják ezt a képzést, hogy a 18 pluszos őrsvezető képzés, tehát mindenki olyan elvégezheti, aki 18 évnél már idősebb. Aki nem végzett, de úgy őrsvezető, annak pedig nincsenek itt ilyen piros csíkok. Ez maga annak a jelvénye, hogy elvégeztem ezt a képzést, vagy képesítést. Ezek pázők, ezek pedig továbbképzéseket jelentenek. Minden évben meghirdetnek úgymond VTK-t, aminek az a neve, hogy vezetői továbbképzés. Ez különböző korosztályokra van bontva a cserkészetben, kis cserkészek, cserkészek, kósza, vándor és mester, így 5 pázot lehet szerezni, és így minden évben megyünk egy továbbképzésre, és akkor nyilván olyanokat tanítanak nekünk pedagógiából, meg módszertanból, amik az adott korosztály vezetésére tesznek alkalmassá, vagy tesznek képessé, vagy segítenek bennünket ebben elmélyülni. Ez a sárga puzzle, ez a kis cserkész korosztályra vonatkozik, már voltunk a cserkész korosztályon is, csak annak még nem érkezett meg a zöld színű puzzle, de hamarosan várható. És a nyakadban ez a kendo, tudom, van többféle színben. Így igaz. Ez a mi csapatnyakkendőnk, ugyanazt akarja kifejezni, mint amiről az előbb beszéltem. Ugye a maga kékben a pettyök, a csillagosvénynek a csillagocskái, ezért ezt választottuk. Csapatnyakkendő ez bármilyen színű lehet, azt a csapat válassza meg, és amikor általában ilyen csapatnapokra megyünk, vagy a rendezvényre, ahol az egész csapat jelen van, ott általában csapatnyakkendőt szoktunk felvenni, hogy kicsit erősítsük a közösséget, meg az egységet a cserkészek között. A cserkész nyakkendőknek a színe az korosztályonként változik. Amíg csapatban vannak kis cserkészek, azoknak bármilyen színű lehet, tehát maga a kis cserkészek szabják meg, vagy válasszák ki, nálunk az övék kék-sárga. A többi pedig hivatalos cserkész szövetség általi, a cserkész korosztály zöld, a kósza korosztály szürke, a felnőtteké pedig barna, így nekem is hivatalosan szövetségi nyakkendőm az barna. Hányan vagytok itt Pécselyen ebben az őrsben, és mit csináltak egy ilyen foglalkozás alkalmában? Itt az őrsben, jelenleg Pécselyen, velem együtt 10 vagyunk, ebből 2-en cserkészfogadalmat tettek már, a maradék 7 kisfiú pedig kis cserkész, ők majd később fognak cserkészfogadalmat tenni. Az, hogy a őrsgyűlésen mit csinálunk, hát ez nagyon változó. Igazából rengeteg játék van, és játszva tanulás. Bocsánat, milyen időközönként van egy ilyen foglalkozás hetente? Cserkész foglalkozásaink heti rendszerességgel vannak, 1,5 óra, ezt úgy hívják, hogy őrsgyűlés, és ezen belül hát nagyon sok minden van. Az imádság az keretet szab neki, tehát elején-végén imádkozunk, közben pedig a bizonyos idézőjeles tananyagokat játszva próbáljuk elsajátítani. Ilyen idézőjeles tananyag például az ember és ember kapcsolata, az ember és az Isten kapcsolata, az ember és a környezet kapcsolata, a természet, a magyarság, a magyar kultúra, akkor egészségügyi dolgok, például tanulunk ilyet, hogy csomózás, fafaragás. Most, ha valakinek felkeltettük az érdeklődését, következő adásunkban mindezt folytatni fogjuk, hogy hogyan lehet valakiből cserkész, milyen próbákon kell helytállnia,
és Marosi Szilviával folytatni fogjuk a riportot is, és mindezt elmondja önöknek. Köszönjük szépen Marosi Szilviának, hogy rendelkezésünkre állt. Máskor is. Mindenkitől megkérdezném, hogy miért jártok a cserkészősi gyűlésre, mi az, ami tetszik benne, és mióta jártok? Pár szót kérdeznék mindenkitől. Hát lassan már 1 éve járunk ide cserkész gyűlésre, és én szeretem a cserkészetben a jó közösséget és a táborokat. Kitől kaptam a választ? Jónás Benedek. Köszönöm. Én is lassan már 1 éve járunk cserkészetre, és az a jó benne, hogy vannak törvények, amiket be kell tartani. Tehát olyan szabályokra gondolsz, amelyek úgy érzed, hogy egy társadalomban nagyon fontos, Igen. hogy betartsa egy közösségben mindenki. Kitől kaptam a választ? Mészáros András. Ki a következő fiatalember? Viros Benedek. Már én is lassan 1 éve járok cserkészetre, és nekem a sok program tetszik. Még valami esetleg a programon kívül? A társaság létszáma? Hát meg, hogy együtt van a csapat. Értem. Ezekről a programokról a következő fiatalember mondanál pár szót? Hát, szoktak lenni kirándulások, táborok, portja. Az mit jelent a portja? Hát a port az egy többnapos kirándulás, és azt szeretem benne, hogy ott is szoktunk menni túrákra, este programok szoktak lenni, tábortűz, napközben is sok program van, a kis cserkészek sokat játszanak. És kitől kaptam a választ? Viros Bálint. Én azt szeretem a cserkészetben a vidámságot. És ha jól tudom, akkor te is ugye a kezdetek óta itt vagy. Igen. Tehát akkor az azt jelenti, hogy te is nagyjából 1 éve. És ki az, akit itt a legjobb barátodnak tekintesz, tehát aki miatt úgy érzed, hogy feltétlenül jönnöd kell? Mindenki. Tehát tulajdonképpen itt az egész közösség egy nagy barát, lehet ezt mondani. Igen. És kitől kaptam ezt a gyors interjút? Barca István. Én a közösségi túrákat szeretem, amikor együtt ilyen nagyobb távot megteszünk. És mindannyian pécselyek vagytok, vagy környékbeli településről is jöttök? A környékbeli településekről is jövünk. Tehát akkor ez is egy olyan kisebb, mondhatjuk azt, hogy ilyen központ Igen. rendezvény. És kitől kaptam a választ? Horváth Dénesről. Hát én azt szeretem a cserkészetben a táborokat. Nagyon szeretem, mert hát ott együtt van az egész cserkészcsapat, és találkozok olyan barátokkal is, akiket nem látok. Tehát ki lehet szaladni a világból, és Igen. Város Gábor vagyok. következő fiatalember. Én a cserkészetben a közös programokat, a tábortűzt, meg a tábortűzi előadásokat szeretem. Jó hosszú kirándulásokat. Te is vidékről jársz le? Igen, Nagyvásárhelyből. Jó messzire jössz. Adrián. Azt tetszik a cserkészetben, hogy izgalmas programok vannak. Nagyon jó. Tehát tulajdonképpen ez olyan, hogy kihívásnak is tekinted, nem csak egy egyszerű iskolai foglalkozás. Igen. És a te becsületes polgári neved? Vörös Bálint. Vörös Bálinttól kaptam. És Szilvi néni akkor az ősvezető. Nekem a legjobban azt tetszik az egész cserkészetben, hogy meg kell mutatni azt, hogy az emberségünket az áldozatvállalásra kicsit fejleszteni tudjuk, vagy növekedni tudunk az emberségben, illetve azt tetszik meg nagyon, hogy fegyelemre nevelés ez a mai világban. Igencsak hiányos a rendre és a fegyelemre nevelés, és nekem ez ami legjobban tetszik benne, hogy határozott rend és fegyelem uralkodik, főleg a táborban. Meg nyilván egy győzsgyűlésnek is megvan a maga kerete. Elleselkedünk a november 24-i meghitt családias hangulatú karácsonyi játszóházokba. Kicsit
Milyen ízű ez a finom fagyi, megkérdezhetem? Milyen ízű a fagyi, azt kérdez. Milyen ízű a fagyi? Lányok, ki mondja el? De hölgyem, megkérdezhetem, hogy itt milyenféle diszek készülnek? Elmondja valaki? Itt vannak Klári néni. Karácsonyi asztali diszek? Klári néni. Karácsonyi asztali diszek. Karácsonyi asztali diszek készülnek. Gyönyörűek. Ez saját felhasználásra, vagy pedig esetleg eladásra? Nem, saját felhasználásra. Saját felhasználásra, értem. Hogy ennél az asztalnál még készülnek? Ennél az asztalnál ilyen gyönyörű, szép karácsonyfa díszeket lehet készíteni. Majd adni álljakom a karácsonyi Karácsonyi? Most vágtassák ki a gyerkőcök. Na, szuper! Megpróbálod ezzel a nagyokat? Még ezek a gyönyörűségek? Képeslapok, karácsonyi képeslapok. Én is csinálhatom. Gyere! A gyerekeivel itt maradtak. Templomosat vagy télaposat? Milyen templomosat? Vagy télaposat? Templomosat. Ezek el is lesznek küldve, vagy itt a falun belül kerülnek felhasználásra? Mindenki elküldheti a rokonainak. Én Csehszlovákiában fogom küldeni. Tényleg pár felvétel elég. Mi készül? Mi az a gyönyörű napocska-szerű? Spatula figurák. Spatula, de jó. Spatula figurák. És kérek csak. És mi lesz ez a furcsa szőrös gyönyörűség? Ki mondja meg nekem? De jó. Beszámolónk végén Burgyánné Torma Marianna összegzi a játszóházas tapasztalatait. Hát minden karácsony előtt, most már minden évben több éves viszonylag, nem tudom, 5., 6., 7., nem tudom hányadik lehet, rendezünk egy játszóházat a helyieknek. Nagyon sok gyerek szereti, karácsonykor többen vannak, mint húsvétkor, és elő lehet készülni az adventi dolgokra, lehet itt csinálni ajtódíszt, asztaldíszt, rengetegféle dolgokat. Most is 9 asztalunk van, ahol a gyerekek készíthetnek el. Ezek a diszek saját felhasználásra készülnek, vagy esetleg eladásra? Mindent elvihetnek, hazavihetnek, mindent, amit itt készítenek, és saját felhasználás. Vagy ajándékként készítik, ez az ő dolguk. És a létszámmal hogy vagy megelégedve? Szerintem jól vagyunk. Egészen. Vannak fiatalok, idősek fiatalok, is. idősek, nagymamák. Nagypapák hiányoznak, ugye? A nagypapák nem jöttek el, igen. Hát, köszönöm szépen, és további jó munkát kívánok. Köszönöm szépen. Molnár V. József névlélekkutató neve fogalom. Őszinte örömünkre a világ minden tája mellett községünkbe is ellátogatott. Rendkívül színes előadásából egy kis ízelítő, ugyanis a rengeteg érdeklődő mellett stábunk is jelen volt. Nagyon köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. A mi Balatonfelvidéki Szerveződő Életiskolának a meghívását. Köszönöm szépen, nagyon Isten jó estét! Szeretettel és tisztelettel köszöntöm a hallgatóságot. Igen, az emberélet szentsége a téma, ez pedig nagyon összetett és nagyon érdekes. Annak semmi értelme nincsen, hogy az ember tartalomjegyzékét adja annak, ami az ember élet kellene, hogy legyen, mint ahogy a régiségben volt is. Föl ezt, mert nagyon fontos szerepe van annak a fönti fényes útnak, amely tejútnak neveztetik,
a 19. század második fele óta valamelyik indo-európai nyelvből tükörfordítással került ide ez a tejű. Nekem nem az a gondom vele, hogy tejűknek nevezzük, nekem az a gondom, hogy a Fönti Fényes Ösvénynek 3 tucat neve a tudatunkból kialakult. Ez történik bennünk nagyon régóta. Szeretnének bennünk az ordas erők megsemmisíteni, bennünket magyarokat, és a megsemmisítésünkhöz hozzátartozik az, hogy eredendő ősi tudásunkat elvegyék tőlünk. Az a 32 elnevezés, de lehet, hogy 36. Az a 32 vagy 36 elnevezés, az mind-mind ősi hitünkhöz tartozik, illetve mind-mind őstörténetünkhöz tartozik. Nem is velem megkérdezni mostanában, hogy ennek az útnak a neve, ezen kívül, hogy tejű, ez még mi lehet. Mert legfeljebb azt mondják, hogy a hadakutya, és igazuk van, a hadakutya is, mert annak idején, amikor Csaba királyfi Isten kardjával, Attila kardjával eltávozott az ő népétől, akkor meghagyta volt, hogyha nagy bajba lesznek, akkor jön majd mennyei sereggel, és megsegíti az ő népét, innen a hadakutya. A teológia állandóan azt mondja, az magyarázza, hogy Jézus az Dávidnak a leszármazottja. Aztán a Bibliában azt találjuk, hogy József, Jézus nevelőapja van Dávidig visszavezetve. Máriának még az anyja sincs a Bibliában. Egyébként János evangéliumában Jézus azt mondja, honnan lehetnék én Dávid leszármazottja, amikor előtte voltam Dávidnak. Azt nem mondja, hogy ő nem zsidó, de mindig azt mondja, hogy ti zsidó. És soha nem azt mondom, hogy ti magyarok, én azt mondom mindig, hogy mi magyarok. Na, ebben a Bibliában megkapjuk azt, hogy Názáretben Annának a családfája, tehát Mária szüleinek a családfája idegen szokású volt. Szokású Názáret. Nem véletlen, hogy a zsidók azt mondják, hogy Názáretből megváltás nem jöhet. Bibliában van az Új Szövetség. Ebben a Bibliában benne van Mária mennybevitele, döbbenetes. Az a testestől mennybeemelkedés. Ebben a Bibliában bent vannak a magyar szentek, egyebek között Szentest. Hiszen velük hozzánk magyarul szól az Isten. És a magyar szentek Attilával kezdtek. A McDonald's-ban olyan Attila szobrocskákat adnak gyerekeinknek, nevelendő őket Attila tiszteletére, amelyik egy rémalap. Egy amerikai rajzfilmnek a rémalap. Itt Magyarország. Közzétesszük közérdekű közleményeinket. Dr. Gógl Álmos Zalán házi orvos tájékoztat mindenkit, hogy az influenza elleni védőoltás megérkezett. Aki igényt tart az oltásra, az oltási kiskönyvét vigye magával a rendelésre. Házi orvosunk fekvőbetegekhez, idősekhez kérésre házhoz megy. Havi megjelenésű magazinunkkal igyekszünk eljutni a kábelhálózattal nem rendelkező lakosokhoz. Adásunk aktuális anyagát lemezre kiírva bármely munkatársunktól beszerezheti, községünk lakossága. Így műsorunk megtekinthető otthon egy DVD lejátszó segítségével. Kérjük, állítsanak meg minket az utcán, és kérjék tőlünk. Ebben az adásunkban is gurul tovább körkérdésünk. A múlt hónapban Barca István falugondnok válaszolt, és tette fel kérdését Ács Zsoltnak. Én a körkérdést továbbadnám Ács Zsoltnak, aki ugye Pécselre költözött ide, fiatalként, ami nagyon jó, mert kezd előregedni a falu, és tőle szeretném megkérdezni, hogy mik a meglátásai a mi kis községünkkel, és mivel szeretne tovább lépni, vagy segíteni a falut.
Jó napot kívánok, Ács Zsolt vagyok. Hát azt hiszem örömmel mondhatom, hogy ez egy igen kedves kis falu. Hosszú keresztgélés eredménye, hogy ide kerültünk. Igazából Füredre terveztünk menni, de ott nem volt meg az a hangulat, amit úgy érzem, hogy itt Pécselyen megvan. Én alapvetően alföldi gyerek vagyok. Hát egy Pécselyi ugyan nagyobb kis városkából, Kunhegyesről származom, ott is születtem még 1974-ben, és valami hasonlót kerestem. Tudnélik, hogy miért nem költözök vissza, ez is egy jogos kérdés. Azért nem költöztünk vissza, mert a párom az érdi, és igazából mindkettőnk szíve a Balatonfelvidékre húzott. Szőlőst azt túl közel találtuk Füredhez, Pécselynek meg már akkor is megvolt a maga varázsa. Amikor megismerkedtünk, akkor vezetett ide az utunk 2003-ba, és aztán jött egy hosszabb szünet, mint egy 2010-ig, amikor visszakeveredtünk erre a vidékre. Elkezdtünk itt házat nézni, és végül megtaláltuk Kertész Lajos bácsinak a volt házát, ami elsőre szimpatikus volt mindkettőnknek, és gyakorlatilag egy pillanat alatt beleszerettünk, és megvettük ezt a házat. Miután megvettük a házat, ugye elkezdtük felújítani, és a felújítás során is azt tapasztaltuk, hogy a helyiek mindenben támogatnak bennünket, segítenek, többen jöttek segíteni. Én azt gondolom, de hát nyilván a helyiek meg fogják cáfolni, hogy nekem jó kapcsolatom van a helyiekkel, szeretek itt lenni, és ki is jövünk egymással, és remélem, hogy mielőbb pécselyi lakosok is leszünk. Igen, igen. Hát mondjuk legyen Laski Laci. A Stopi. Igen, Stopi, legyen Stopi, aki Stopi. Megmondja az ilyen magamfajta gyűjtmentekről, hogy mi a vélemény. Tehát akkor a Laci konkrét kérdése mit kellene a Lacinak akkor megválaszolni? Hát, Lacinak egy kicsit nehezebb kérdést, hát hogy inkább nem nehezebb, általánosabb kérdést szeretnék feltenni azzal kapcsolatban, hogy mi a véleménye az ilyen magunkfajta emberekről, akik távolról, messziről, ismeretlenül jönnek ide, de végülis ő is tök kedves, mint ahogy mindenki teljesen kedvesen fogadott bennünket. Gondolom pozitív a véleménye, de hogyha erre a kérdésre tudna válaszolni, szerintem az előre mutató lenne. Egy kicsit a falu életében is szerintem, ha pezsgés nem is, de legalább egy picit tisztaságot hozhat. Párbeszédet mindenféleképpen hozna. És miért pont a Lacira gondoltál? Mert ő a munkája révén sok betelepülővel is dolgozik náluk? Hát igen, meg ő sok embert ismer Pécsen is, környéken is, sok ilyen magamfajta embernek dolgozik. Értem. Pont. Zsolti, köszönjük szépen akkor a kérdést, és a választ is. Mindenféleképpen akkor a magazinban a választ azt feltétlenül nézed meg, és akkor ott meg fogod venni a választ. Köszönöm szépen. Magazinunk végén még kilátogatunk a novemberi határba. Lukács Brigitta, november. Kinézek az ablakon, sárga levelek illatát érzem. Kinézek újból, és nem jön, hogy elhiggyem. Újra eljött az ősz. S megváltozott minden a tájderes hidegében, vegyes árnyalatú levelek lassan-lassan hullanak a földre. Ez az évszak, mely mindent megváltoztat. Természetet, hangulatot, embert. Minden és mindenki nagy álomra készül. Békesség borul a világra, csak engem gyötör a nyugtalanság. Merre tűntél, édes napsugár? Miért nem simogatod hideg arcomat? Miért hajtjátok föld felé fejetek levelei? Hova merre tűntek dalos pacsirtáim? Nem hallani már kellemes hangotok. Elbírhatatlan kínzást nyújt nékem, csak kinézek az ablakon, sárga levelek illatát érzem. Becsukom az ablakot, miközben félénken visszapillantok, és fehér pillangók száldosását észlelem. Búcsúzunk, pajzsemese? Szoboszlai Ágnes,